Ráadásul a nézettségi adatok még mindig nem érik el a kívánt szintet. Figyelj ide, Robi! Hallgatlak, Lacikám, igen? Szerez valakit, aki fellendíti a híradónk nézettségét. Értesz engem, ugye? Na, számítok rád! Honnét szerezzek én És azt sztárokat? tudod, hogy hívja a hülye gyerek az anyját? Hát hogyan? Apa! Miért is ne? Gabika, sürgősen szerezze meg nekem Jenci és Frici telefonszámát. Képzeld, anyám barátnője albínó poloskát talált az ágyában. Van egy telefonkártyád? Felhívom anyádat és gratulálok neki. Haló, haló! Fiúk, akartok híradót vezetni? Vezetni? Nincs is jogosítványunk. Arra nem lesz szükségetek. Várlak titeket holnap este 8-ra a stúdióban. Rendben van. Stipistopi, enyém a torta. Dupla stipistopi. Nincs dupla stipistopi. Enyém. Jut mindenkinek, hello, nem kell izgulni. Mit kértek? Magdika, lesz nekem egy cappuccino. Nektek mi lesz, srácok? Dettó, én is egy dettót. Kérsz sütit? Nem, köszönöm. Nagyon szívesen. Mostanában nem jó az emésztésem. Frici, tudod mi a rossz emésztés jele? Nem, fingom sincs. Több komolyságot, fiúk, és arra tényleg nyomatékosan felhívnám a figyelmeteket, hogy ne kommentáljátok a híreket, ez egy szimpla hírműsor, nem pedig showműsor. Tessék, parancsoljatok! Robi, Tessék, köszönöm. van még valami kérdésetek? Kimehetek pisilni? Ki? Hát én. Bomba! Bomba híreink vannak! Hallottad, hogy ma délelőtt bomba robbant új Delhi piac terén? A jelentések szerint legalább 25-en meghaltak. Igen, és 90-en megsebesültek. És azt tudtad, hogy a rendőrök béremelésért tüntettek a belügyminisztérium előtt? Igen, és egy büdös vasat se kapnak. Tényleg, azt tudod, hogyan lehet elismerni a rendőrt civilben? Nem. Nehezen. Frici, érdekel téged, hogy Magyarországra érkezett a lengyel külügyminiszter? Nem. Engem sem. Sport! A Real Madrid labdarúgó csapata leigazolta a Juventus futballistáját, Zinedine Zidant. 75 millió dollárért! André Agassi a második menetben sérülés miatt feladta a Rafter elleni elődöntőt a Párizsi Nemzetközi Teniszbajnokságon. Tudod, hogyan van meg a teniszező? Hogyan? Megáll benne az ütő. És azt tudod, melyik a legfájdalmasabb sportág? Nem tudom. A véraláfutás. Az időjárásról. Itt vannak a fagyos szentek. Hát engedd be őket. Észak-nyugat felől hideg front érkezett a Kárpát-medencébe, amely reggel éri el a főváros.